Ne! Tamás felett megint átvette az irányítást az Empire-azok vezére. Ettől rohadéktól se lehet megszabadulni. Talán ha legyőzzük Tamást, akkor visszaküldhetnénk őt az árnyvilágba. Tényleg? Kik az ellenfelek az elődöntőbe? Úgy néz ki, én kezdek. Én megállítom Alexandert, te pedig győzd le az árnymestert. Ne felejtsd el, hogy Alexandernál Tamás hósárkányban fél van. Tudom, de nem tudja olyan jól használni, mint Tamás. Le fogom győzni. Sok siker. Bence, még sosem játszottunk bajnokságon egymás ellen. Nem izgat, hogy Tamás papírja van nálad. Így is le foglak győzni. Majd meglátjuk! Be fogom bizonyítani a mesternek, hogy méltó vagyok ellenfélnek, és játszani fogok vele a döntőben. Párbaj! Párbaj! És kezdek! Aktiválom az Armor of Darkness-t! Húzok 2 lapot, és kivonok egy Summoner Monkot a kezemből. Majd megidézem normálba Magician Road-ot. Képességével a kezembe veszem a Dark Magician Circle-t, amit aktiválok, és így megnézem a pakli legfelső 3 lapját, melyből a kezembe veszem a Dark Magic Inheritance-t, a többi pedig visszakeverem a pakliba. Szettelek egy lapot, és jöhet. Én. Megidézem a pakliba Wildstorm Page-t. Kidobom a kezemből Sage-t, ezért feláldozhatom a Wildstorm-t. Majd megidézem Hósárkát. Kijátszom a Storm Dispatch, és így elpusztítom a csapdalatot. Megidézem magam, és így a kezemben a Blue Eyes Chaos Monster. Hósárkát! Üsd le róla! Aktiválom a Magician Navigation, vagyis a kezemből speciálisan megnézem a Dark Magician, a pakliból pedig egy Dark Magician Girl. Vége a kör. De a temetőben lévő Storm miatt. Megidézem a második hósárkát. Én húzok. Aktiválom a Dark Magic Inheritance-t, vagyis kivonok a temetőből 2 spell-lapot, és a kezembe kapok egy Thousand Knives-t. És akkor aktiválom is a Thousand Knives-t. Elpusztítom a hósárkányon. Aktiválom a Dedication to Light and Darkness-t, vagyis feláldozom a Dark Magician-ömet, és a pakliból megidézem Dark Magician of Chaos-t. Valamint aktiválom a Dark Magic Expandot, vagyis minden varázsló térfelemen kap 1000 támadó pontot. Dark Magician of Chaos, üsd le a hósárkányt! Akit pedig elpusztítod, azt kivonod. Magician Girl, üsd le Mancsú! Majd szettelek egy lapot, és köröm végén Dark Magician of Chaos miatt a kezembe veszem a temetőből Thousand Knives-ot. Én. Kijátszom az Advanced Ritual, és így a temetőben dobom a harmadik hósárkát. Ennek köszönhetően megidézem Ritual, Chaos, aktiválom Silver Sprite, és így a temetőben visszahozhatok egy hósárkát. Hósárkát! Üsd le meg! Hósárkát! Üsd le! Dark Magician! Jöhetsz. Én jövök. Húzok. Aktiválom a Call of the Hunter, Dark Magician Girl visszahivat feltűntöm. Majd aktiválom a Sage Stone, így a paklimból speciálisan megnézni egy Dark Magician. Majd aktiválom a Thousand Knives-ot, és elpusztítom a hósárkányodat. Majd aktiválom az Eye of Timeoust, vagyis összefúziózom a Dark Magician-ömmel, és lehívom Dark Paladin. Dark Paladin, üsd le Chaos Maxot! Dark Magician Girl, üsd direktbe! Szettelek egy lapot, és jöhet. Ideje bebizonyítani a mesternek, hogy én vagyok a legjobb. Aktiválom a Burial of Different Dimension. Kidobom a temetőmbe a harmadik hósárkát. Majd Dragon Mirror megidézem. Neo, Blue Eyes, Ultimate Dragon. De kimondtam a 3 hósárkát. Így Dark Paladinnak csak 4400 a támadás. Ultimate Dragon! Üsd le Dark Paladin! Aktiválom Neo képességét. Kidobom Twin Burst Dragon-t.
és így újra támadhatok. Az nem lehet! Támad meg Dark Magician Girl! Aktiválom a képességét. Kidobom Blue Eyes, és így támadhat még egyszer. Üsti Bencé! Aktiválom az Eternal Soul-t! Ezt most megúsztad, de a következő kört nem éred túl. Jöhetsz. Na, itt az idő, hogy visszaszerezem Tamás pakliát. Aktiválom az Eternal Soul-t, és visszajövök egy Dark Magician a temetőmből. Majd kijátszom a Magician Road-ot, és a kezemben veszek egy Thousand Knives-ot. Azt pedig kijátszom, és elpusztítom a Neo... Ez lehetetlen. Dark Magician. Üss ki, Alexander! Legyőztél. Bézé, azt hiszed volna siedelme? Engem csak az érdekel, hogy Tamás végre újra magához térjen. Te pedig végleg eltűnt. Ha, ahhoz le kéne, hogy győzd, de mi esélyed az Istenek ellen? Párbaj! Majd meglátjuk. Párbaj! Akkor húzom. Rendben, akkor összeteleket szülni, és te hisz. Én jövök. Aktiválom a Card of Death Spot, kidobok egy Red Ice-t a temetőbe, majd húzok 2 lapot. Utána pedig nekkemből egy Flare Dragon bedobok a temetőbe. Aktiválom a Red Ice Sight-ot, kidobok a temetőbe még egy Red Ice-t, majd a kezembe veszem a Red Ice Spirit-et. Lehívom a Black Scroll Legendet, áldozom, majd a pakliból megnyitom a harmadik Red Ice-t. Aktiválom az Inferno Fire Blast-ot, vagyis sebződsz 2400-at. Földölsz, így nem fogsz nyerni. Majd a végén szetelek 2 lapot, és te vagy. Rendben hívjuk. Húzom. Felfogynom a szetetlapon. Rátviszem, vagyis hívok még 2 másodpercet. Mára, de fel is áldozom őket. Idejön a kezemből. Slide fel, a végigsállom. Majd kiátszom a terraformingot, és a pakliból kikeresem a Moment of One Creator, amit ki is játszott pályára. Slide fel, üsd a vigyát. És még semmi nem félgútra várom. Vége a köröm. Aktiválom a Red Ice Spirit-et, és visszahozom a Red Ice védőbe. Ha védőbe hívok szörnyet, akkor Slifer nem csökkenti a támadását. Jöhetsz. Én jövök. Aktiválom a Red Ice Fusion. Összeolvasztom a Red Ice-omat a paklimban lévő Meteor Comet Dragonnal, és lehívom Meteor Black Comet Dragon! Képességgel dobok egy Flare Dragont a temetőben, így sebződsz 2400. Bézé! Ez mi a franc volt? Hogy megy? Majd szetelek 2 lapot, és te vagy. Rendben, én jövök. Húzok. Rendben, egy fölnyet szetelek. Vagy szállj fel. Üsd le a Black Comet Dragon. Állj! Aktiválom a Winston atakát, így Slifer elfordul védőbe. Üsd le. Jó, jöhetsz. Én jövök. Aktiválom a Red Ice Spirit-et. Visszadobom a Flare Dragont a temetőből támadóba. Támadó vagy volt. Szállj fel, csökkes kinővel a támadó mondja. Majd újra megidézem. Meteor Black Comet Dragon. Üsd le Slifer! Üsd le a szetlapját! Szerinted hogy ez 2 búzból. Kapott. Mivel Flare Dragon leütött egy szörnyedet, ezért sebződsz 2400-at. Remélem ez Fusible lehet Darkness-t. Ott már túl csak. Bézé! Megcsináltad! Visszatértem! Darkness eltűnt! Örülök, hogy segítettem. Fejezd. Köszönöm, Bézé! De akkor... fejezzük be! Akkor kezdjük! Kijátszom a kádot, sorolom a legfelsőbb lapomat, majd kijátszom True-német, megmondom a Sphere módod első, ami így is van, ezzel a paklimból leívhatok. Jó egy! De utána feláldozom a 3 bárányomat, és lehívom Sphere módot. Köztük feláldozom, és lejön a paklimból rá! Tárgyasságát! Mobilizom! Üsd a Black Comet Dragon, és ezt kezdve. Rá! Fejezzük be! Üsd a Flame Dragon, és ő arra is ezt kezdve. Nyertem. Köszönöm meccset, Bézé. Bence. Akkor jövök.
Új duel diszket kaptunk. Tényleg. Bence! Bézi segített kiúzni Darkness. Most már önmagam vagyok. Láttam. Akkor mit szólnál, ha lejátszanánk a döntőt? Igaz. Hiszen mindig is ez volt a vágya, hogy egy versenyen hivatalosan legyőzhess. Habár nem a saját pakjainkkal játszunk, ezekkel jutottunk el a döntőig. Akkor adj bele mindent, mert én nem fogom hagyni magam. Párbal! Rendben. Hát, ebből a bakliból ennyit elég, úgyhogy szetelek egy szörnyet, és jöhetsz. Én jövök! Megidézem normálba, Black Fang Magician! Támadnak a szetek! Scapegoat volt. És ez azt jelenti, hogy hívok négyet, és miért felel? Két lapot szetelek. És jöhetsz. Rendben, én jövök. Akkor húzom. Rendben. Először is aktiválom a Terraformingot, és akkor aktiválom keresem a Bond of the Moon Creator, amit meg is idézem. Majd feláldozom. 3 Scapegoat-nak, és beírom Sniper, az égi sárkány. Sniper, az égi sárkány. Sniper, küldje Bence, meg is önök. Sniper megölt egy szörnyet, hogy a pályalapon miatt még pluszból veszítesz 1000 életpontot. aktiválom az Eternal Soul-lapomat. Így védőről megidézek egy Dark Magician. Vég a köröm. Én jövök. Húzom. Ismét aktiválódik az Eternal Soul, így keresek egy Dark Magic attackot a kezemben. Ki is játszom a Dark Magic attackot, és leszerem a pályalapodat. Elpusztult a pályalap, hogy a képességével a kezembe veszem rá a pakliból. Aktiválom a Magician Navigation-t, és a kezemből egy Dark Magician megidézem a pályára, valamint a deckből Magician Dirt. Kijátszom a Dark Burning attackot, így elpusztul az összes szörnyet. Slide fel! Átállítom Dark Magician-t támadóállásba. Majd aktiválom a Yami pályalapot. Dark Magician, üss direktre! És jöhetsz. Akkor én jövök, Bence. Húzom. Kijátszom a Cardinals, és az első ötlapomat zsóba rakom a paklimba. Majd kijátszom a True Name, és megmondom, hogy a legfelső a paklimba megkapom. Mint pedig azt mondom, rá, Sphere Mode. Mivel megkapom, ez a paklimba hogy fordul képességet. Leívom Obelis. Majd rá Sphere Mode képessége. Rádugok 3 színűt fel, és megkapod te. De kijátszom az Omner Seal, vagyis Victor Modern a saját fölmen, visszakapom Sphere Mode. Feláldozom, és a paklimból leívom. Rá, sárga sárkányát készre. Obelisk! Üss direktbe! Rá! Üss ki bent! Állj! Eternal Soul képességével leírok egy Dark Magician védőbe, valamint Magician of Dark Illusion. Nem vagy rá! Üsd le a Dark Magician! Mivel mindenki is neked egy speciális idéztem, most elpusztulnak a körvény. De XY idézem őket, és leírom, nem kell rászítani. Tarantula! Tarantula képessége, hogy az életpontok közti különbség lesz a támadása, tehát 4006-os. Majd kirúgok egy lapot a kezemből, és cserébe elpusztul az összes face-up szörny. Rendben, Bence. Mutasd meg mit. Te jössz. Bízom a kártyák lelkében. Én fogok nyerni. Speciálisan megidézem Palladium Oracle Mahadot. Állj! Tarantula képessége. Mivel megidézted Mahadot, sebződsz az életpontot. Ugye az ő támadása felmegy 5200. Mahad képessége, hogyha sötét szörnyet támad, megduplázódik a támadása. Valamint ha miatt kap még 200 támadópontot, így 5200 támadópontja van, pont, mint Tarantulának. Mivel elpusztult Mahad, így speciálisan megidézek egy Dark Magician, valamint az Eternal Soul miatt megidézek még egy Dark Magician támadóban. Majd mind a ketten támadnak! Szép volt, Bence. Te nyertél. Nyertem! Gratulálok, Bence. Te vagy az új Duel Monster világbajnok. Köszönöm, Tamás! Végre teljesült az álmom! Árnyjátékosok nélkül úgyis unalmas lesz az élet. Találkozunk a következő VB-n, addigra talán már új lapok is jönnek. Akkor már én leszek a címvédő! Rendben, sok sikert addig is.
Szép volt, Bence.